vagyunk Rahótól, körülbelül egy pár percre a központtól, és egy illegális, vagy lehető legális szemétlerakóhelyet nézzünk meg, ami a közvetlenül a Tisza partján van évek óta. Ez nagyon-nagyon durva. Dear Mr. President Zelensky, I'm here to ask you respectfully to do something. Azért indultam Kárpátaljára, hogy megértsem, miért kerül ennyi szemét a Tiszába, és hogy mit lehet ez ellen tenni. Ljassuk Dimitri vagyok, félig magyar, félig ukrán filmes és aktivista. A Tiszán nőttem fel, így úgy tekintek a folyóra, mint a hazámra. Azért kezdtem el filmezni, hogy újra összehozzam az embert a természettel, mert szerintem eltávolodtak. De nem csak a szépet, hanem a problémákat is meg kell mutatni és megoldani. Így a filmjeimmel és két kezemmel harcolok a szemét és az emberi felelőtlenség ellen. Első úton Beregszászra vezetett, ahol 5 éve jártam utoljára. A történelem során oly sok ország által birtokolt, közel 1000 éves városban él ma Kárpátalja legnagyobb magyar közössége. A 26 000-es város fele magyar. Kárpátaljának 1,2 millió lakosa van, ebből ma már csak 150 000 magyar. A takaros kis belvárosban a nyüzsgőpiacra vezetett az utam, ahol gyorsan bevásároltam a kedvenc és jellegzetes kárpátaljai marinált gombákból. Viktor Bucsinszkihez tartok, aki Színes tartályok néven indította el szelektív gyűjtőpontját Beregszászon, aminek hála már jó pár tonnányi szemetet feldolgoztak társával, Oleggel. A félig magyar, félig ukrán ökoaktivistáról a neten olvastam, és úgy döntöttem, meglátogatom, hogy megismerjem a tevékenységét. Viktor éppen terepen volt egy apró falu Alsó-Remete határában, így egyenesen oda mentem. Borzsava folyónál vagyok, ez a Tisza egyik mellékfolyója, és azért jöttem ide, mert éppen Viktorral készítenek egy interjút egy kijevi tévécsatornától arról, hogy milyen szemét van itt. A Tisza mellékfolyóján több szakaszon is megrekedt a szemét. Ezernyi palack és üveg hevert a Borzsa partján, és a vízben feltorlódva. Innen csak 20 kilométerre van a Tisza, valószínűleg a következő áradáskor ez mind eljut a Szőke folyóba. Ezen a szemétdombon ismertem meg Viktort, aki épp egy kijevi stábnak mutatta be a problémát. A Szemét Király című műsorban a lakosságot edukálják, illetve az ukrajnai szeméthelyzettel foglalkoznak, köztük az ilyen helyekkel, mint amire Viktor hívta fel a figyelmüket. Question of ecology nowadays it's not so popular in politics. So that's why we're here. De vajon honnan kerül a folyóba az a sok szemét? Fenti falukból, ahol nincsen szemét elszállítás. És az egyesek úgy vélik, hogy ez megoldás, hogy megszabaduljanak a szeméttől. Itt ukrán-magyar lakta falvak vannak, úgyhogy ez a mi közös hibánk. 300 métert sétáltunk a folyó mentén, és egy újabb szemétszigetet találtunk. Viktor azt mondta, hogy több tucat ilyen torlasz van a Borzsán, és sajnos nincs, aki tegyen ellene. Szomorú volt látni, hogy egy helyi horgász és a fia ilyen körülmények között próbálja megfogni a napi betevőt.
A férfi elmondta, hogy őket is zavarja a helyzet, és szívesen részt venne egy személygyűjtésen, ha valaki megszervezné. Fordulni fogunk a falu bíróhoz, hogy szervezzünk, hogy ellásson minket technikával, traktorral, teherautóval, kellenek műanyagzsákok, kesztyűk. Szerintem ezt megszervezzük. Van itt legyen. Beregszász szélén egy régi szovjet gyár udvarán található a Színes Tartályok nevű szelektív gyűjtőpont. Viktor egy éve hozta létre a telepet, miután teljesen elkeserítette a Borzsa folyóban úszó temérdek szemét látványa. Mivel nem volt szelektív gyűjtőpont a városban, úgy döntött, hogy létrehozza. Hát Viktor, akkor kérlek, mutasd be nekem a kis birodalmadat. Ide fogadjuk a lakosságtól, meg a vállalatoktól az újra hasznosítható anyagokat. Ezeket az üvegeket, hogyha elmegy a boltba, akkor elvileg vissza tudja váltani. A boltban nem. Miért nem tudja visszaváltani? Nem foglalkoznak ilyennel. Úgy képzeltem, hogy egy fedett hangárban történik a szemét válogatása és tárolása, de nem. Viktorék mindent a szabad ég alatt csinálnak, bármilyen idő is lenne. A többsége ez a Borzsa folyóból van. A 7 féle műanyagot a földön válogatják, majd nagy zsákokba csoportosítják. Külön a PET palackokat, kupakokat, vödröket, szatyrokat és fóliákat. Emellett a veszélyes hulladékokat is, mint az izzókat és az elemeket is befogadják. Ezeket nem szabad kidobni a szeméttelepre. Ezt mondjuk az embereknek, hogy hozzák ide, egy ilyen kis pici elem 16 lapméter földet tud megmérgezni maga körül. Itt Ukrajnában nincs olyan hely, ahol feldolgozzák az elmeket? Nincs. Viktor 2019. szeptemberében nyitotta meg a telepet. Az előkészítés fél évig tartott, ami tanulásból, engedélyeztetésből és néhány fontos eszköz beszerzéséből állt, mint például a présgép. Mindent saját erőből teremtett meg, ezzel kockára téve az anyagi biztonságát is. Semmi sincs ingyen, még ez a romos udvar sem. Ezért még én fizetek. Így a mérnöki főállását is megtartotta a gázműveknél, hogy abból is finanszírozhassa a telep működését. Nem ad senki se zsákot, semmi. Ebből, amit mi le tudunk adni, jó, hogyha a bérre fussa, bérleti díjra, az adóra, a villanyra, meg az őrt kifizetni. Nem könnyű, de nem adja fel, mert a hite és a küldetés tudata hajtja előre. A lakosság pedig egyre jobban hisz benne. A gyerekek a legjobban. Ha láthattad, mennyi kupak van, azt az iskolák gyűjtötték. Nincs szívem prés alá tenni. Érdekes könyvek szoktak lenni, de a könyveket nem bántam, azt hiszem. A begyűjtött hulladékot több helyre szállítja tovább. Az üvegeket és a kartont kezdetekben Ungvárra vitték, majd Husztra. A műanyag hulladékot fél éven át nem tudta sehova vinni, csak tárolta az udvarán. Munkácson azonban jó partnerre talált, aki az edukációban is segítette. A veszélyes hulladékot, elemeket és elektronikai eszközöket is Munkácsra viszi, ahogy a vasat és az alumíniumot is. Az elemeket onnan pedig Romániába szállítják. Viktortól átdolgozó udvarokba kerül a hulladék, nincs közvetlen kapcsolatban a gyárakkal, így a haszna is minimális. A Színes Tartályok telepen a legnagyobb nehézséget a rakodógépek és a fedett helyiség, meg persze a konténerek és a kukák hiánya okozza. Ráadásul saját teherautójuk sincs, így mindig kölcsön kell kérni. Na de hoztam én neked valami meglepetést, Viktor. Vannak, örülünk. Csukd be a szemed, igen. Viktornak 3 színes vadonatúj kukát hoztam ajándékba, ezzel támogatva és megköszönve a munkáját, amit ha közvetetten is, de a Tiszáért tesz. Köszönöm szépen. Nagyon szívesen. Gyere sűrűbben. A Tisza 200 kilométerre ered Beregszásztól. 2 patakból keletkezik, a Fekete és a Fehér Tiszából. Kanyargós útja a keleti Kárpátokban kezdődik, Körösmező mellett. Viktor barátját, Franz Bélát látogatjuk meg, aki már évek óta működteti szelektív hulladékgyűjtő udvarát Körösmezőn. A hosszú út során alaposan megéheztünk, és ahogy Ukrajnában szokás, a vendéget mindig szeretettel és bőséges vacsorával várják. Bemutatom Bélát, a házúrát. Egészségetekre. Köszönöm szépen a vendéglátást. Béla a Tisza iránti szeretetét ukrán édesanyjától és magyar apjától örökölte. A folyó és a hegyek a mindene, és nem bírta már tovább nézni a pusztulását, ezért is kezdett bele környezetvédő tevékenységébe. Fájt a szívem, hogy az anyukám, meg az édesapám nekem hagytak tiszta Kárpatolyat. És én már a fiamnak hagyok egy számítelepet itt.
mert ugye senki nem foglalkozik itt a szemétet. Tehát amit tavaly összeszedtünk, sok-sok-sok tonna, a PET kupa is nagyon-nagyon sok tonna szemetet összeszedett. Nincs vége, tehát újra jön. Jön, és mindig. Már innen jön. Hát igen, meg a románoktól. A keleti Kárpátokban még javában tartott a hideg és gyönyörű tél. A kis völgyben csendre ébredtem, csak a patak csobogása hallatszott. Már alig vártam, hogy elinduljunk Béla telepére, amit 2017-ben nyitott. Útközben elmesélte, hogy a Fekete-Tisza forrása innen mindössze 10 kilométerre található. Amikor pár éve a fiát elvitte a forráshoz, megígérte neki, hogy mindent megtesz azért, hogy egy tisztább folyót hagyjon neki hátra. Béla évekig buszsofőr volt Magyarországon, Várpalotán. Maradhatott volna, de a szíve mindig visszahúzta Kárpátaljára. Tenni akart a szülőföldjéért, és a spórolt pénzéből elhatározta, hogy hulladékudvart nyit, hogy megpróbáljon javítani az elkeserítő szeméthelyzeten. A Fekete-Tisza partján lévő telep jelmondata tiszta folyó, tiszta víz. Ez egy romos hentes üzem volt, amit Béla a két kezével újított fel. A kezdetekben először csak vendéglátóhelyektől gyűjtötte be a hulladékot, aztán egyre többen kérték, hogy szállítsa el tőlük is. Az első évben az 500 kilométerre található Novográd-Volinszkibe vitte a szétválogatott hulladékot, ma már csak a 100 kilométerre lévő Ivano-Frankivskba. Egy régi azt is vett, hogy ezzel gyűjtse be a zsákokat Körösmezőn és még 4 másik faluban. Azért nem lehet egyszerű ezt azért ezekbe a szerpentinekbe rossz úton vezetni. Egy hétet, 2-3 napot szedek össze, utána meg 2-3 napot itt válogatunk szét. Hogy segítsen a lakosságnak, még szelektív kukákat is készített fából. A telepen egy nagy asztalon válogatják szét a hulladékot, és hát van itt minden. Igen, azt nézem, hogy elég jól vagyják le. A Jägermeisterből is van? Naponta átlagosan 10 köbméter hulladék kerül feldolgozásra a telepen. Szelektálja a műanyagokat, papírt, fémhulladékot, elektronikai cikkeket és az üveget is. Leginkább gépekre és egy válogatószalagra lenne szüksége, no meg egy nagyobb teherautóra is. Úgy gondolja, hogy nem is a hulladék begyűjtése a legnehezebb, hanem az, hogy miként hasznosítsák és hova vigyék azt. Egy fagyban bála. Ja. És ugye itt kivágnak fát, visznek gyárba, ott átdolgoznak papírra, és ide jön, és meddig én nem csináltak, még ezt elégettek. De most úgy is nem csak tisztítom a Kárpátalját, meg Tiszát, hanem még védek a fákat is. Viszonylag ez már szelektálva van, ezt az emberek csinálták? Igen, hogy... az emberek csinálnak otthon mindenki. Otthon megcsinálják? Igen. Tehát akkor fogékonyak rá, akkor megcsinálják? Hát megy lassan, mennek, az a lényeg, hogy mennek a kontaktsorra az emberek, hogy látnak a télekon probléma, és hálásak nekem, hogy csinálok valamit előtt. Світлана, добрий день. Kárpátalján ukrán és magyar aktivisták egyre jobban összefogva próbálnak tenni a szemléletformálásért. Svitlana Dzsundzsek is közéig tartozik. Egy nagyon szép és hasznos füzetet mutatott, amit a Zöld Kárpátok Társadalmi Szervezet készített önkéntes Ми adományokból. можемо очистити наші береги, і наші річки, і наші ліси, нашу землю. A környezetvédelemről, erdők és folyók szennyezéséről, szemétszedésről és a hulladék szelektálásáról szóló játékokat is tartalmazó füzetet imádják a gyerekek. A kiadvány azt sugallja, hogy kis lépésekkel a kisemberek is megmenthetik a világot. A füzetet a környék iskoláiban terjesztik, és játékos előadásokat is tartanak a gyermekeknek. De sajnos nem mindenki fogékony a változásra. Még az olyan helyen is a természetbe kerül a szemét, ahol van konténer. Ez az egyik az én konténeremből, ide tettem, és ugye lehet látni, hogy az emberek még annyira lustak, hogy nem dobálnak bele, hanem csak itt letesznek. Azért nem nagyon aktuális tenni a konténereket. Aha, tehát jobb az, hogyha beviszik hozzátok a Igen, szemetet. az a legjobb. De próbálok, teszek egy párat.
Az emberek lusták voltak szétválogatni a hulladékot, és inkább az út másik oldalán lévő patakba dobták a zsákokat, amit onnan egyenesen a Fekete-Tiszába mos a víz. Amit itt láttam, az nem csak Ukrajnában történik meg, hanem Közép-Európa többi országában is. Csak a mennyiségben van különbség. Az ember a legintelligensebb élőlény a Földön, és az egyetlen, aki szemetel. Szépen lassan élhetetlenné teszi a bolygót, a saját szülőföldjét is. Az emberek mi vagyunk, te és én. A fotelben ülve és kommentelve pedig nem lehet megmenteni a világot. Tettekre van szükség. Ne tudy treba kidati v ričku. Od speciálnych smітник. Furcsán működünk. Szembesülnünk kell a tetteinkkel ahhoz, hogy megértsük, mit okoz a kényelmünk, a lustaságunk és a felelőtlenségünk. Vajon mi történik ezzel a szeméttel, amit a patakba dobtunk? A kristálytiszta Fekete-Tiszából egyre szélesebb és gyorsabb folyású patak válik. Festői táj vezeti útját. A hatalmas hegyeket gyönyörű fenyőerdők borítják, mely lábainál százával erednek a patakok. A vízbe kerülő szerves hulladék egy része lebomlik, de a tisztítószerek, szennyvíz és az olaj elpusztítja az algákat, rákokat és a halakat. A hulladék egy része lerakódik a mederben. Míg a műanyag és az üveg tovább úszik. A Fekete-Tisza Rahónál egyesül a Fehér-Tiszával. Az így keletkező folyót ettől kezdve Tiszának hívjuk. Kárpátalja gyönyörű, de szépségét beárnyékolja a szeméthelyzet. Minden patak és folyó súlyosan szennyezett. Ahogy átlépi a Tisza a magyar határt, találkozik a Szamossal, ami áradáskor hatalmas mennyiségű hulladékot hoz Romániából. A folyón úszó ukrán és román szemét első akadálya a vásáros-naményi mederzár, amit azért készített a magyar állam, hogy elterelje és kihalásza a külföldről érkező szemetet a Tiszából. Mert nem akarjuk, hogy tovább szennyezze a földünket. A magyar vízügy munkáját egy környezetvédelmi csoport, a PET-kupa segíti. A non-profit társadalmi szervezet fő célja a folyó megtisztítása és a szemléletformálás. Az itt kihalászott szemetet a vízügy és a PET-kupa több tucat önkéntese, köztük Viktor is, szétválogatja szerves és szervetlen hulladékra. Utóbbit tovább bontják műanyag, üveg és egyéb hulladékra, amiket 5 különböző városba szállítanak tovább, hogy megpróbálják újrahasznosítani, nem pedig elégetni. A védekezés nagyon sok pénzbe kerül a magyaroknak, de sajnos nem tud non-stop üzemelni. Az egész évben folyamatosan érkező hulladék nagy része tovább úszik a Tiszán. A víz lelassul az Alföldön, miközben újabb és újabb mellékfolyók növelik a vízhozamát és a hulladék mennyiségét is. 300 kilométerre a határtól, a síkság közepén egy nagy tóvá alakul a Tisza. Magyarország legnagyobb víztározó medencéje az 50 éve épült Tisza-tó, mára egy igazi vízi paradicsom. Az ember építette, a természet gyönyörűvé tette. Vízrajza hasonlít a Duna deltáira, tele szigetekkel, holtágakkal és gazdag élővilággal. Partján 13 település lakóinak ad boldogságot és gyökereket. Nekünk nincsenek nagy hegyeink, nincsenek vízeséseink és nincs tengerünk. Az itt élőknek a Tisza-tó a mindene. Ez az én otthonom. Itt nőttem fel. Szeretem. A
A víztározó olyan, mint egy nagy szűrő. Ez a folyón úszó szemét második nagy akadálya. Az áradásokkal érkező szemét megreked a nádasban, szigeteken és a parton, vagy összegyűlik a vízerőműnél. Az itt élők szíve meghasad a látványtól, hogy madaraink és halaink a szemétbe vesznek. A látvány indulatokat szül az emberekben, miközben tudjuk, hogy nem lehet elítélni és megítélni nemzeteket a folyón úszó szemét alapján. A magyar vízügy, a PET-kupa önkéntesei és a helyiek évről évre gyűjtik a szemetet, amit szétválogatnak és megpróbálnak feldolgozni. Óriási munka ez mindenki részéről, de olyan, mintha sosem lenne vége, mert a szemét csak jön és jön. Ahogy a Kárpátokban lehull a csapadék, pár nappal később az áradó Tiszában 1000 PET palack úszik. Szlovák, ukrán és román. Pedig épp elég nekünk megbirkózni a saját szemetünkkel. Ahogy az áradás tetőzik, a zsilipek már nem bírják a víz nyomását, ezért biztonsági okokból meg kell őket nyitni, ezzel szabad utat adva a hulladéknak is. Így a már 4 országból összeálló szemét tovább úszik a folyón. A Tisza összesen 584 kilométert tesz meg Magyarországon. Mielőtt elérné a szerb határt, Szegednél újabb mellékfolyó gazdagítja. A Romániából eredő Maros a Tisza legnagyobb mellékfolyója, és az egyik legszennyezettebb. A Tisza mentén található települések közül Szeged a legnagyobb. A 160 000 lakosú város alatt a folyó partján ukrán, román, szlovák és magyar palackok hevernek. Így kapja meg tőlünk Szerbia a Tiszát. A Szőke folyó a Vajdaságban, Titelnél torkollik a Dunába. A Tiszával gazdagodva a Duna hatalmasra duzzad. Európa második legnagyobb és leghosszabb folyója a Volga után. A forrástól a Tisza 962 kilométert tesz meg idáig, és ettől a táblától számoljuk a hosszát. A gyönyörű természeti jelenség nagyságát itt is elcsúfítja a szemét. A Duna vízgyűjtő területe 17 országot érint, melyekben összesen 42 nagy mellékfolyója van. Közülük a legnagyobb a Tisza. A szerb és román határnál 97 km hosszú szurdokvölgy nehezíti a Duna útját. A félelmetes vaskapu, a déli Kárpátok és a szerb érchegység találkozása. Az idáig oly széles folyó mindössze 150 méterre szűkül össze, de mélysége eléri a 75 métert. A folyón úszó szemét harmadik és legnagyobb akadálya az 1200 méter széles Vaskapu vízerőmű. Ahogy a Tiszatónál itt is folyamatosan küzdenek a feltorlódott hulladékkal. Ahogy Magyarországon, úgy itt sem tudják megállítani mindet. Egyre közelebb érve a céljához, a folyó ketté válik a Duna-delta kapujában. És megkezdi lerakni a több száz vagy akár 1000 kilométert utazott szemetet. A Duna-delta 3500 négyzetkilométeres területével Európa második legnagyobb deltatorkolata. A folyó 3 nagy ága, a Kilia, Sulina és a Szentgyörgyág vezeti a hatalmas vízmennyiséget a tengerbe.
Ezek közül a Szentgyörgyág a legöregebb, ezt jártam be. A hatalmas területen egymást váltják az erdős szigetek, lápok, tavak, holtágak, homokdűnék és csatornák. A labirintus-szerű vízrajz és a közel 700 tó tökéletes feltételeket adott egy rendkívül gazdag flóra és fauna kialakulásához. A világ minden pontjáról rengeteg természetbarát és horgász érkezik ide, hogy megcsodálják a páratlan természeti képződményt. 1991 óta a világörökség védelme alá került a delta, és a korábbi pusztító gazdálkodás helyett megkezdődött Európa legnagyobb élőhely rekonstrukciós programja. De a Dunán érkező hatalmas hulladékmennyiség egyre jobban elcsúfítja a környezetet és pusztítja az élővilágot. Tizenhét európai ország szennyezése érheti el a deltát valamilyen formában. PET-palackok, olajos flakonok, sörös dobozok, üvegek, szemetes zsákok és fóliák hevernek a parton, a nádasokban és a bokrok alatt. A palackok épsége és a kopottsága árulkodik arról, hogy milyen messziről érkezhettek ide. A legtöbb láthatóan román, de ez nem meglepő, hiszen több mint 1000 kilométert tesz meg a Duna Románia területén. Ahogy a többi országban, Romániában is vannak non-profit szervezetek, akik a folyók tisztaságáért küzdenek. A Cu Apelle Curate, azaz Tiszta Víz társadalmi szervezet több mint 1000 önkéntese szemétgyűjtésekkel, edukációval és fejlesztésekkel tesz az elkeserítő helyzet ellen, a folyón és a tengerparton is. Az ő és a többi ország önkénteseinek munkája és kitartása felbecsülhetetlen értékű a természetnek és nekünk is. Bárki csatlakozhat hozzájuk. A delta kifolyását csak vízen lehet megközelíteni, nincsenek utak. Tulcsából 2 órába telik, amíg elérhetem a Duna utolsó faluját, Svantu Gheorghét, azaz Szentgyörgyöt. És végre megjelent előttem a Fekete-tenger. Közel 3000 kilométeres útját a Duna békésen és méltóságteljesen fejezi be. Finom homokos partjánál már érezni lehetett a levegőben a sós víz jellegzetes illatát. Apám egész életében arra vágyott, hogy itt horgászhasson. Egyszerre a tengerben és a folyóban. Annyit mesélt róla, és most végre láthatom. De sosem gondoltam volna, hogy azért jövök, hogy a szemétben turkáljak. Actually, it's a very beautiful place. It's an amazing place. And look here, come here to see. Be careful. Come to see. After 10 meters away from an amazing place, look what we have. Ahova csak néztem, palackokat és mindenféle műanyag hulladékot láttam. A sűrű növényzeten fennakadva, a homokba süllyedve, és bentebb a füves területeken is. Ez mind az, amit mi emberek a tengernek adunk ajándékba. Sajnos találtam 4 darab jól beazonosítható magyar palackot, ami nagyon kiábrándító. De sajnos ez van. A mi szemetünk is eléri a tengert.
Bár többnyire ami itt van, az mind román és ukrán. De ez nem vigasztal. Most visszaviszem ezeket Magyarországra. Amíg a szemétbe turkáltam, a hajónk megfeneklett a homokpadon, de szerencsére arra járt a kapitányom Ciprián Szafka nagybácsia, és kihúztak bennünket a bajból. Ha már így összefutottunk, azt mondta, látogassuk meg őt Szentgyörgyön, így a faluba vettük az irányt. A takaros kis tengerparti faluban mindössze 800-an élnek. A deltában született és azóta is itt él Unku Dumitru. Közel 30 éve halász és egy pár éve az ökoturizmussal is foglalkozik. Asztalához ültetett és harsás csorbalevest adott a messziről jött vendégnek. Kiderült, hogy Dumitru ukrán felmenőkkel is rendelkezik, így már is lett egy közös pontunk. Elmondtam neki, hogy miért jöttem, ő pedig szenvedélyesen mesélt a deltáról, majd arca elkomorodott. Când mergem la pescuit, Amikor kimegy halászni, manapság több szemét akad a hálójába, mint hal. special deci în delta. Și nu este bine. Látja, hogy több országból érkezik a hulladék, látja, hogy egymásra mutogatnak a nemzetek, de nem hibáztatta őket. Cel mai mare vinovat pe care îl consider este omul, domnule, de ce așa? Omul și după aia sunt instituțiile care ar fi trebuit să gestioneze această problemă. Minden útjáról a Dunából kihalászott palackokkal tér haza. Ami az útjába kerül, kiszedi. Szívén viseli a delta sorsát, és úgy gondolja, hogy a 24. órában vagyunk. Bízik benne, hogy az emberek felébrednek, a kormányok cselekednek, és nem csak beszélnek. La noi, la români, trăim sau am rămas cu acea mentalitate, întâi distrugem și după aia refacem. To educate everyone. That's the very important thing for the communities, to be educated, and for them to understand that this will not be healthy for their children and for their children. El kellett indulnunk, mert még 2 órába telik visszaérni Tulcsába. Dumitru elkísért a kikötőbe, ahol megmutatta a ladikját is, benne az aznap összeszedett palackokkal. La revedere! Doamne ajută, drum bun și Doamne ajută să fie treaba bună! Dumitru gondolatai által megértettem, hogy érezhet egy ember a folyó másik végén. Ő a csodálatos Fekete-tenger. Haldoklik, mert évtizedek óta a régió szemetes kukája. Európa legszennyezettebb tengere lett. A korábban életet adó legnagyobb folyói a Duna, Nyeszter, Nyeper, Don, ma már csak mérgezik. A folyókon érkező és a partmenti országokból származó szennyvíz, veszélyes kémiai anyagok és a töménytelen műanyag hulladék teljesen el fogja pusztítani a tenger élővilágát. Az embernek csak adott a tenger. Halat, sót, olajat, növényeket, homokot, verseket, szerelmet, boldogságot. De mi cserébe csak szemetet és mérget adunk. A politikai csatározások és a profitéhség háttérbe szorították a tenger élővilágának túlélési esélyeit. Miközben a vízgyűjtő területén élő 180 millió ember egyre többet fogyaszt és egyre több szemetet termel. Mindegyik nemzet, minden család, minden ember, te és én is felelősséggel tartozunk a folyókért, és közvetetten a tengerért. A patakba dobott, vagy a folyó partján hagyott szemét is mind egy szeg a Fekete-tenger koporsójába. Ha nem tanulunk a hibáinkból, ha nem változtatunk, és ha nem cselekszünk, egy napon majd arra ébredünk, hogy halott a tenger. Megöltük. Térjünk vissza oda, ahonnan elindultunk. A
patak után egy Körösmezői általános iskolába látogattunk, hogy megnézzük a színes kukákat, amiket Béla készített az iskolának, és hogy találkozzunk a gyerekekkel. Úgy gondoltam, hogy a gyerekeket fogom próbálni arra tanítani, hogy mégis a szemetet azt külön kell választani, és úgy gondolom, könnyebb lesz valahogy is valamit vele csinálni itt Ukrajnában, vagyis Kárpátalján. Ez a mi kis iskolánk, jobbra van az ovi, a konyha, Ukrajnában vagyunk, ezért ukránul is, magyarul is vannak a feliratok. A 3. osztály, ide be lehet nézni, persze. Gyerekek, köszönünk! Jó napot kívánok! Az iskolában ukránul és magyarul folyik az oktatás. A diákok többsége ukrán, de valamelyik szülőjük vagy felmenőjük magyar. Épp matek órára készültek a gyermekek, valaki önállóan és valaki segítséggel. Матяш. 363, 362, 361. A hangulatos iskolában Mária és a többi pedagógus is nagy hangsúlyt fektetnek a környezetvédelem oktatására. Az órákra pedig rendszeresen ellátogat Szvitlána is, hogy játékos előadásokat tartson a gyerekeknek. Itt már mindenki tudja, mi az a szelektív gyűjtés. A szomszédos országokról és a világról is sokat tudnak. A gyerekek kitalálják, hogy mit szeretnének csinálni a tanárnénivel, például itt utazgattunk, kitalálták, hogy hova szeretnének menni, mit szeretnének látni. Egyik nagy vágyuk, hogy eljussanak a nyíregyházi legógyárba, de még nem sikerült megszervezni. A szünetben a gyerekek megmutatták nekem, hogy szokták gyakorolni a hulladék csoportosítását, szelektálását. Egy kicsit zavarba voltak a kamerától, de aztán belejöttek, és öröm volt nézni, hogy mennyire lelkesek. Minél korábban a gyerekeket meg kell tanítani erre a dologra, mert mire felnőnek, ők már akkor beletanulnak. Azok, akik itt élnek, sajnos az a gond, úgy tapasztalom, hogy ők már idősebbek, és még abban a szovjet rendszerben élnek, nem tudnak kilépni belőle, megszokták, hogy valamikor azt jöttek is, begyűjtöttek is valahova, elvitték, és nem is gondoltak rá, hogy hova, és most sajnos ez minden megszűnt, és nem tudják, hogy hova tenni ezt a szemetet. És lássuk, hogy mennyi szemét megy Magyarország felé, nagyon sajnáljuk, de mi a kis erőnkkel hát nem sokat tudunk tenni. A tanárnőnek elmeséltem, hogy bár félig ukrán vagyok, de nem beszélem elég jól a nyelvet, és szeretném fejleszteni. Erre ő egy ukrán nyelvkönyvvel ajándékozott meg. Köszönöm. Do побачення! Végre elindultunk arra a helyre, amiről annyit beszélt Viktor és Béla. Képeket küldtek, én pedig műhold felvételeken és az interneten tájékozódtam a helyszínről. Az ukrán média már többször foglalkozott az elmúlt évtizedben a hellyel, de még sosem történt semmi. Hetek óta az járt a fejemben, hogy valamit tennem kell. A rahói szeméttelepre tartottunk. A látvány lesújtó volt. 200 méter hosszú, helyenként 15 méter magas szeméthegy, közvetlenül a Tisza partján. Konkrét céllal érkeztem, de nem tudtam, hogy véghez tudom-e vinni. Lesz-e bátorságom, és egyáltalán megszólíthatom-e Ukrajna elnökét. De mint félig ukrán és félig magyar, aki a Tiszánál nőtt fel, természetfilmesként úgy gondoltam, kötelességem átadni a folyóért aggódó emberek üzenetét. Talán az új ukrán kormány élén Zelenszky elnök úrral végre komolyan veszi az ország 30 éve megoldatlan hulladék problémáját. Így hozzáfordultam a Tisza nevében. Dear Mr. President Zelensky, I'm here to ask you respectfully to do something to prevent this huge garbage heap behind me reaching the Tisza River. Rivers are not garbage disposals. Thousands of people in Hungary fight to clean up the river Tisza from the garbage that mostly comes from Ukraine. I am one of those people. I know that Ukraine facing a lot of complex challenges, but this one cannot be an excuse for such a human irresponsibility that results in the massive destruction of nature and animals. Preserving the environment must be a driving principle for any leaders who have vision for the future. We encourage you to commit the elimination of illegal and even legal waste disposals
on the banks of River Tisa. This situation cannot remain unsolved. We need to see an open and aligned approach with other neighboring countries, but crucially it requires a willingness on your part first. I'm rolling up my sleeves to assist you. Thank you very much. Harno vám ďakujem. Kérésemet bármelyik ország vezetőjéhez intézhettem volna a Kárpát-medencében. A románhoz, magyarhoz, szlovákhoz, szerbhez és a horváthoz, mert mindannyian felelősek a máért és a holnapért. A kormányoknak vannak eszközeik és jogosítványuk a környezetszennyezés felszámolására. Egy folyót pedig mindig a forrásától kezdve kell megtisztítani, és a Tisza forrása Ukrajnából ered. Ezért fordultam Zelenszky elnök úrhoz. Ми не можемо так поступати ні з людством, ні з тваринами, ні з рослинністю, ні з сусідніми державами. A rahói szeméttelepet meglátásom szerint csak helyszíni hulladékfeldolgozással lehet megoldani. Idéglenes hangárokat kell építeni, melyekben válogató szalagot, darálót és közömbösítő eszközöket kell létesíteni. Mindent újrahasznosítani, amit csak lehet. Talán egy év folyamatos munkával meg lehet tisztítani a területet. Hiszek abban, hogy egy szép napon itt fákat fognak ültetni és parkosítani, ukránok és magyarok együtt. Azon a napon én is szeretnék itt lenni. Hogyha most hoztunk volna egy pár zsákot, teliszedtük volna újrahasznosított műanyag palackokkal, üvegekkel. Rosszabbul érezzük magunkat, hogy itt voltunk, de legalább láttuk azt, hogy mi az igazság. A visszafelé úton a csend ült rajtunk. Meg akartunk tisztulni a nyomasztó gondolatoktól és felszabadulni. Kárpátalja mindig is híres volt a tiszta levegőjéről. Már az előző századokban is több szanatórium és gyógyfürdő épült itt. A patakok partján akkor alakult ki a helyi specialitás, az üstben fürdés, azaz a csánozás. Megfőznek mindjárt minket egy nagy kazánba. Mint a bográcsot főzik magyarba, itt főzik az embereket. Na most komolyan, beülünk egy nagy kazánba, forró, tele forró vízzel, 40-45 fokos. Ott főzőcskélünk, párolgunk, és utána megyünk a hideg patakba fürödni. Az üst aljára köveket helyeznek, ezek óvják meg a lábainkat a tűz közvetlen hőjétől. A forró vizet a Kárpátok gyógynövényeivel, egy kis sóval és magnéziummal tesznek még egészségesebbé. Na, menjünk a patakba. A 4 fokos patak pedig sokkolja a szervezetet. A csáni egy igazi megtisztulási rituálé a természet segítségével. Javítja a vérkeringést, erősíti az immunrendszert, jótékony hatással van a bőrre és javítja a közérzetet is, de alkalmas lumbágó és reuma kezelésére is. Ez nagyon hideg. A fürdés végén pedig jöhet a gyógynövényes ukrán vodka, a horélka, aztán a helyi pisztráng, és a kedvencem, a céglaleves, az ukrán borcs. Reggel Béla testvére saslikot készített nekünk, majd a Kárpátokon keresztül hosszú útra indultunk. Útunk Ukrajna legmagasabb csúcsa a 2061 méter magas Hoverla mentén vezetett. Útközben megálltunk Kelet-Európa legnagyobb síparadicsomában, Bukovelnél. 68 kilométernyi sípályát és 16 síliftet tartalmazó komplexumot osztrák szakemberek tervezték. Méltán Ukrajna büszkesége. Olyan rendezett és tiszta volt minden, mintha Ausztriába jártunk volna. Nagy kontraszt volt. A Kárpátokat elhagyva Körösmezőtől 2 órányira található Ivano-Frankivskba tartottunk. Azért, hogy Viktor és Béla tanuljon. A város szélén elhagyott területen régi szovjet hangárok állnak. Ez az a hely, ahol a szemét újjászületik. Béla ide szállítja a területén összegyűjtött és szelektált hulladék egy részét. Steril és modern üzemet képzeltem el, mint a német oktatófilmekben. Hát ez nem olyan.
Ellenben nagyon hasznos és legalább van, mert az országban sajnos sokkal kevesebb van, mint amennyire szükség lenne. Ukrajnában jelenleg a hulladéknak csak a 4%-át hasznosítják újra, a többi lerakókba vagy a természetbe kerül. Az üzemben papírt és főleg műanyagokat dolgoznak fel. A plasztikot színük és fajtájuk szerint csoportosítják. Polietilén, polipropilén, polietilén, tereftalát, polivinilklorid, polisztirol és így tovább, amiket ezekkel a régi gépekkel ledarálnak. Az apró plasztikokról mosással és áztatással távolítják el a szennyeződést, a tiszta műanyag darát pedig megszárítják. Az így keletkezett tiszta és apró műanyag alkalmassá válik az újrahasznosításra. Viktor azt mérlegeli, hogy esetleg ő is idehozná a műanyag hulladékot a beregszászi telepéről. Így ez az út nem csak a tanulásról, hanem az átviteli árakról is szólt. De a közel 300 kilométeres távolság miatt nem valószínű, hogy megéri. Végtelenül hosszúnak tűnt a visszaút. Bélát Körösmezőn hagytuk a családjánál, vagy meg sem álltunk egészen Beregszászig. A tél véget ért a városban, a jégpályát is elbontották. Viktor telepén már javában zajlott az élet. Szervusz, jó reggelt! Szia! Már kint vagy, ilyen korán dolgozol? Mint mindig. De sokáig alszol. Már több mint 20-an hoztak hulladékot a telepre. Van, aki azért, hogy egy kis pénzt keressen vele, és van, aki nem vár érte semmit, csak jó helyen akarja azt tudni. A hulladékot lemérik, majd Viktor és társa szelektálja, préseli és elpakolja. Pontos nyilvántartást vezetnek, hogy miből mennyi áll rendelkezésre és mennyit fizettek érte. Viktornak általában ukrán üzlettársa Oleg segít. Da, én is újságíró. Munkája mellett ő is kijár a telepre, és ha éppen futja, akkor Viktorral alkalmi munkásokat vesznek fel. Második fuvar? Már harmadik? Köszi szépen. A természetvédelem a legfőbb. A tisztaság és a rend, ami nálunk nem nagyon van mindig. Viktornak többen is írtak a lakótelepről, hogy megkaphatnák-e a kukákat, amiket én hoztam neki. Mint elmondta, a panelházaknál csak kommunális kukák vannak. És így nem tudják szelektálni. Aha, értem. Szeretnénk szelektálni, de nem tudják. A 3 színes kukára ráírtam az üzenetem a lakosságnak. Ez nekünk is jó, és nektek is. Tisztább lesz Kárpátalja, és tisztább lesz Magyarország is. Viktor, jól írtam ukránul? Jó, hát. Ezzel a kis üzenettel talán minden magyar köszönetét tolmácsolom, de leginkább a Tiszáét szeretném. A telepre gyalog, szekérrel és autóval is érkezik a hulladék. Jobb, ha ide kerül, mint a szemét lerakóra. Viktorék tájékoztató füzeteket is adnak a szelektív gyűjtésről, amiket az ukrán állam készített. Bár szerinte hasznosabb lenne, ha zsákokat és kukákat osztana az állam. Elbeszélgettem a telepre érkező emberekkel, és közülük Iszák György érdekes dolgot mesélt. Elmondta, hogy 10 kilométerre Beregszásztól pár éve épült egy nagy hulladékválogató üzem, de egy napot sem működött. Történetesen pont ő volt az egyik mérnök a kivitelező cégnél. Látni akartam a helyet, így megkértem, vigyen oda. A hulladékfeldolgozóhoz földút vezetett. Láthatóan nem volt befejezve, még kerítés sem volt. Egyik szemem sírt, hogy milyen kár, hogy nincs kész, a másik szemem pedig nevetett, hogy de jó, hogy van, illetve lesz egyszer ilyen. A csarnokba belépve egy nagy és modern üzemet láttam. Minden gép készen állt a munkára, olyan volt, mintha csak szünnap lenne. A beruházást 2012-ben kezdték meg, akkor még további 3 feldolgozót ígért a kárpátaljai tanács, de végül csak ez készült el, félig. Az ünnepélyes átadón még próbapréselést is végeztek. Nem mondod, Gyuri, hogy ez 8 éve ott van? Igen, 8 éve ott van. Ez 8 éve ott van. Azért nem működik még az Európa Uniós támogatással épült üzem, mert a hozzátervezett hulladéktároló, a depónia nem készült el. A pénznek meg közben nyoma veszett. Pedig ez az üzem évente 30 000 tonna háztartási hulladékot tudna feldolgozni.
Óriási szüksége lenne rá Kárpátaljának és a Tiszának. Viktornak elmondtam, hogy Tiszafüreden, ahol felnőttem, pont egy ugyanilyen üzem működik 2004 óta. A lakosság egy része nálunk is ellenezte az üzem megépítését, mert féltek, hogy ez káros. Nem voltak tájékozottak, de aztán megértették, hogy nem kell félni, sőt ez egy áldás a lakosságnak és a természetnek is. A szintén EU-s támogatással készült magyar üzemben a szelektíven begyűjtött hulladékot tovább válogatják és előkészítik az újrafelhasználásra. Emellett kezelik a kommunális hulladékot is. Évente 30 000 tonna hulladékot dolgoznak fel 27 településről, ahol összesen 80 000-en élnek. Az üzem nem csak a lakosságnak és a természetnek jó, hanem 70 embernek még munkát is ad. Pont ez történne a kárpátaljai üzemben is, ha működne. 8 év alatt az ukrán üzem 240 000 tonna hulladékot dolgozhatott volna fel. Kimondani is fáj, hogy elszúrták ezt a lehetőséget. Az emberi gyarlóságnak pedig az ukrán föld, a Tisza és a szomszédos országok szenvedték a kárát. De van remény. Kárpátalja új esélyt kapott. Ukrajna friss 2030-ig szóló nemzeti hulladékkezelési stratégiája és a Tiszai Európai Területi Tanács újabb EU-s együttműködést hozott létre. Ebben kiemelt cél a Tisza és a mellékfolyóinak védelme, természetvédelem és a hulladékkezelés. A célok között szerepel a jánosi hulladékfeldolgozó befejezése is. Határon átívelő összefogásról van szó, amiben Ukrajna együttműködik a szomszédos EU-s országokkal. Így most reménnyel tekintek Zelenszky elnök úrra. De az üzemek megépítése még évekbe telhet a régióban, addig pedig a lakosságon a sor, hogy változtasson. Kárpátalján az emberek 70%-a falvakban él, a legtöbb helyen egyáltalán nincs szemétszállítás, de még kukák sem, nincs rá pénz. Az előző generációk a patakhoz és a völgybe vitték a szerves hulladékot. Ez a szokás máig megvan, de a szemét összetétele közben megváltozott. Az ételmaradékokat, a műanyagot, üveget, fémet, gyógyszereket hibásan mind egy zsákba tesszük. Nem csak a falusiak, hanem a városban élők többsége is. Nem szelektálunk megfelelően, pedig tudjuk, hogy így lenne helyes. A gondos válogatás és a tisztítás az első lépése az újrahasznosításnak. Amit pedig nem lehet újrahasznosítani, azt ne vegyük meg. Tudatosan kell vásárolni, és tudatosan szelektálni az általunk termelt hulladékot, és gondoskodnunk arról, hogy a megfelelő helyre vigyük azt. Többé nem dobhatjuk el a természetben, nem hagyhatjuk a patak partján, még egy cigarettacsikket sem. Ahol pedig nincs szemétszállítás, vigyük el az olyan szelektív hulladékudvarokba, mint amilyet Béla és Viktor is üzemeltet. Ezzel a 3 lépéssel minden ember hozzájárulna a probléma megoldásához. Ha holnaptól minden hulladék jó helyre kerülne, még akkor is marad egy óriási feladatunk. Amit eddig felelőtlenül eldobtunk, az azóta is ott van a természetben. A világon több milliárd tonna hulladék. Senki más nem tudja összeszedni, csak mi emberek. Te és én. Kötelességünk ezt megtenni, a szülőföldünkért, a gyermekeinkért és a folyóinkért. Mielőtt visszaindultam Magyarországra, ellátogattunk nagyszülősre. A közelben Őjvösön született magyar dédapám. A Fekete-hegy és a Tisza találkozása volt a kedvenc helye. Mindig itt ült, ezen a helyen. Vajon hány embernek adott már gyökereket a Tisza? Vajon hányan kémlelték már, ahogy csendben csobog? Vajon hányan bíznak benne, hogy újra tiszta lesz? Vajon hányan teszünk érte? Mondottam ember, küzdj és bízva bízzál. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
mighty bright.